Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves diákok, kedves szülők, szeretettel köszöntöm városunk polgárait. Mélységes tisztelettel és meghatottsággal állunk itt ma, hogy együtt emlékezzünk 56 hőseire, együtt idézzük fel a hősök bátorságát, és emlékezzünk azokra, akik életüket adták a szabadságért. Fejet hajtsunk egy olyan dátum előtt, amely a magyar történelem egyik legfényesebb, de egyben legfájdalmasabb csillaga. 1956. október 23-a. Külön köszöntöm a Séner Mihály Evangélikus Általános Iskola 8. osztályos diákjait, aki a mai ünnepi műsort nagy lelkesedéssel és szívvel készítették osztályfőnökeik Fűri Csomós Gabriella, Szabó András és Szigetiné Szentecki Katalin vezetésével. A ti hangotok, a ti jelenlétetek a legfényesebb ígéret arra, hogy a forradalom üzenete sosem merül feledésbe. Ahogy látni és hallani fogjuk majd, a Kárpátiék lánya története a lelkünk mélyére fog hatolni. Tisztelt megjelentek! Az ifjúság fog állni ma a színpadon. A 8-osok műsora emlékeztet minket, hogy a jövő az ő kezükben van. Akárcsak 69 évvel ezelőtt a pesti egyetemisták, a munkások, a diákok kezében. Mert 56 hangja egyszerre volt lázadó kiáltás és halk, fájdalmas ének. Mi jut eszünkbe 56-ról? A pesti srácok bátorsága, a tankok zúgása, a golyók becsapódása. Igen, ezek is, de sokkal inkább a szív, amely a torkukban dobogott, amikor kimondták, elég. A szabadság, a függetlenség megmásíthatatlan vágya, amely erősebb volt, mint a félelem. Emlékezzünk azokra a szívbe markoló, csendes tragédiákra is, amelyek a forradalom letörését követték. A forradalom leverése után, a megtorlás éveiben emberi sorsok hullottak szét, mint a darabokra tört tükör. Ma azokra az egyéni tragédiákra is emlékezzünk, amelyekről kevesebbet hallani, mint a tankok dübörgésénél. Emlékezzünk azokra a családokra, akiknek életét ketté törte a gyász, a börtön vagy a menekülés kényszere, amely örök hiányt hagyott maga után. Hány testvért, szülőt, gyermeket, szerelmes szakított szét a szörnyű erővel a politikai döntés. Hány ember nézett utána a nyugat felé tartó vonatoknak, tudva, hogy talán soha többé nem láthatja szeretteit. Évtizedek teltek el néma fájdalomban. A telefon nem szólt, a levél ritka volt, és az is ellenőrzött. A viszontlátás reménye halvány volt. Emlékezzünk erre a szakadatlan, évtizedeken át tartó hiányra, arra az űrre, amit a szétszakadt családok hagytak maguk után. És emlékezzünk a fiatalokra, akiknek a tudásvágya akkora volt, hogy... Emlékezzünk a fiatalokra, akiknek tudásvágya volt a legnagyobb bűne, akiknek reményét taposták el. Hány tehetséges, lelkes diák állt az utcán, miközben a szíve a katedrára, a laborba, az egyetemi előadóba húzta. A rendszer ellehetetlenítette őket. Nem vették fel az egyetemre, mert a szüleik vagy ők maguk mertek szabadon lélegezni októberben. Mertek gondolkodni, kérdezni, szabadon érezni a forradalom napjaiban. A tudás kapui zárultak be előttük. A jövő, amiért a szívük a legtisztább lánggal égett, hirtelen elhamvadt. És gondoljunk a barátságok, szerelmek eltávolodására. A gyanakvás, a félelem lassú méregként kúszott be a legszorosabb emberi kapcsolatokba. Vagy azokra az emberekre, akiket a politikai hűségkülönbség, a megalkuvás kényszere végleg eltávolított egymástól. Hány szerelmes párnak kellett döntenie a disszidálás vagy a maradás között? És hányszor döntött a politika, a sors helyettük?
A közös álmok, a közös remények helyét átvette a gyanakvás, a hallgatás és az örökös hiány. Bibó István, a szabadság nagy gondolkodója mondta: a szabadság ott kezdődik, ahol megszűnik a félelem. 1956. októberében egy rövid, dicsőséges pillanatra megszűnt a félelem Magyarországon. És mi ennek a pillanatnak az örökösei vagyunk. Azokra a csöndes hősökre is emlékezzünk, akik a megtorlás idején, a félelem szorításában is megőrizték gerincüket és az igazságba vetett hitüket. Tisztelt emlékezők! 56 üzenete nem csupán a dicsőséges napokról szól. Szól a csendes kitartásról, az eltiport sorsok méltóságáról, és arról, hogy a legnehezebb időkben is meg kell őrizni az emberséget. Azokra a csendes hősökre is emlékezzünk, akik a mindennapok szürkeségében is hűek maradtak az igazsághoz, akik hazugság nélkül éltek, gyermekeiknek a valóságot tanították. Ez a mi örökségünk. A fájdalom mellett ott a szívóság, az elnyomás ellenére ott a rendíthetetlen szabadságvágy. Bár a sebek mélyek voltak, a magyar lélek túlélte a vihart. Adjuk át gyermekeinknek, a következő nemzedéknek, hogy a szabadság sohasem magától értetődő. És ha bármi fenyegeti, emlékezzenek azokra, akik 69 évvel ezelőtt a szívüket adták a szabadságért. Kedves fiatalok! Nektek szól most a legfontosabb üzenet. Ti vagytok a jövő, akiért az őseink feláldozták életüket, vagy évtizedeken át csendes szenvedésben éltek. Az 1956-os forradalom igazi öröksége nem egy szobor vagy egy könyv, hanem egy feladat, amit rátok bízunk. Ez az örökség a bátorság parancsa. Ne féljetek kimondani az igazat, és ne féljetek a tudást keresni. Ne engedjétek, hogy bárki is elvegye tőletek a szabad gondolkodás jogát. Az 1956-os diákok nem mehettek egyetemre. Ti ma szabadon tanulhattok. Használjátok ezt a szabadságot. Legyetek nyitottak, kritikusak, de mindenekelőtt emberiek. Építsetek erős, őszinte közösségeket, ahol a barátságok erősebbek minden ideológiánál, és ahol a szeretet győz a gyűlölet felett. A ti generációtok feladata, hogy a múlt sebeit begyógyítsa. Tartsátok életben a családi emlékezetet, keressétek meg a szétszakadt ágakat, és tegyétek teljessé azt a nemzetet, amit ők annyira szerettek. Azok, akik nem mehettek egyetemre, ma rátok bízzák a tudást és a fejlődést. Éljetek ezzel a lehetőséggel. Hiszem, hogy a szabadság emléke akkor ér igazán, hogyha együtt őrizzük. Őrizzük hát meg. Dicsőség 1956 hőseinek. Most pedig lássuk szeretettel a 8. osztályosoknak a műsorát.
szél, minden ember hazatér. Meleg az otthontól fűtöttél, csak az kell, hogy jó legyél, hogy te mindig itt legyél. A köd felszáll, én csendben figyelem, telik az idő, de nem késő még tár. Várnak a vártál, jobban keresem a régi tereket, a pultos integet ül és vár. Ismerős a táj, hallom hangotok, zöldebb a fenyő már, én is az vagyok. A Kárpátiék lánya kinn él Amerikába. Van autója és New Jerseyben háza. A férje francia, és van 2 nagyfia. A nagyobbik egy New Wave banda sztárja. Vannak bizonyos esték, mikor csönd borul a házra, és ő egy régi dal dúdol magába. A Kárpátiék lánya egy dal dúdol magába, s emlékezik a régi cukrászdára. József város mélyén, hol a házak összedőltek, ma toronyházak állják útját a fénynek. A Kárpátiék lánya kinn él Amerikába, van autója és New Jerseyben háza. A férjem francia, és van 2 nagyfia, a nagyobbik egy New Wave banda sztárja. De vannak bizonyos esték, mikor csend borul a házra, és ő egy régi dalt dúdol magába. A Kárpátiék lánya egy dalt dúdol magába, és emlékezik a régi cukrászdára. A Kárpátiék lánya egy dal dúdol magába, és az első szerelmét újra várja. A Józsefváros mélyén, hol a házak összebújtak, ki tudta 56-ban, mit hoz a holnap. A Kárpátiék lánya, a randevúra várva, egész nap egy dal dúdolt magába. A Józsefváros mélyén, hol a házak összesúgtak, a viharban egy lányszív lángra gyulladt, és együtt mentek el a sarki cukrászdába, s a fiú befizette egy Stefániára. Reszket a hold a tóvízén, színezűs lángot szór a fény. Ó, de sokszor járok erre én egyedül, titkon a szívem arra vár, hogy itt egyszer újra rád talál, de csak a gúnyos őszi szél hegedül. Azelőtt itt a tónál randevúztunk, itt a tónál álmodoztunk, holdfényes nyári éjszakán, te meg én. Reszket a hold a tóvízén, színezős lángot szór a fény, most is csak erre járok én egyedül. 56 izzó ősze volt. Magyarország remény és pokol. Gyűlt a tömeg, és a harag nőtt. Egy hazug világ szilánkokra tört. Megmozdult a föld. Zúgó szél, újra vonss ki azt a tépett zászlót, tűz és vér, ősök vágya, ami bennünk lángolt. Hungary szólít, hív a remény hullám hosszán. Tarts még ki, érted éltünk, érted bátran halnánk.
United Nations. Early this morning, the Soviet troops launched a general attack on Hungary. We are requesting you to send us immediate aid for the sake of God and freedom. Help Hungary! Magyarország remény és pokol. Gyűlt a tömeg és a harag nőtt. Egy hazug világ szilánkokra tört. Megmozdult a föld. Újra bontsd ki azt a tépet zászlót. Tűz és vér. Ősök vágya, ami bennünk lángolt. Hungary. Szólít, hív a remény hullám hosszán. Tarts még ki. Érted éltünk, érted bátran halnánk. Ébredj, magyar! Ma aludni gyalázat! Vakondok szerep! Jöjj el közünk égő szívvel, s emeld fel büszkén a fejed! Birka fejjel gyávák járnak, napra nézze a mi szemünk. Ne várj tovább, ma határozz! Velünk jössz-e, vagy ellenünk? Bánóci Fülöp János. Élt 23 évet.
Bartal Ferencné élt 39 évet. Bugárdi József élt 25 évet. Fata József élt 21 évet. Filakovszky János élt 24 évet. Gál János élt 20 évet. Homor Otília Mária élt 19 évet. Juhász Anna élt 19 évet. Katona Józsefné élt 32 évet. Németh Mártika élt 15 évet. Resek Magdolna élt 20 évet. Varga János élt 18 évet. Emberezrek élnek a nagyvilágon szerte, kik öröklázadással jobb sorsot keresve sodródtak el hazájuktól messze. Az egyik gazdag lett, a másik szegény maradt, van, aki palotában lakik, s van, aki a hidak alatt. De még a szebbet is, jobbat is nyújt nekik, az új, idegen, ismeretlen ország, mégis mindig hazavágynak, hazahív a honvágy. A kárpátiék lánya ma kinnél Amerikába. Van autója és New Jersey-ben háza. A kárpátiék lánya egy dal dúdol magába, és látogatóba jön Magyarországra. A kárpátiék lánya elmegy a cukrászdába, és befizet 33 stefániára.
Az 1956-os magyar forradalom és szabadságharc becsületet adott a nemzetnek, lendületet adott az európai egységnek, és példát, tanulságot az egész világnak. Hát álljunk strázsát, vigyázzuk együtt 1956 örökségét. Ha elfújja a szél, minden ember hazatér. Meleg az otthontól fűtött tél, csak az kell, hogy jó legyél, hogy te mindig itt legyél. A köd felszáll, én csendben figyelem, telik az idő, de nem késő még tár. Várnak a vártál, jobban keresem a régi tereket, a pultos integet ül és vár. Ismerős a táj, hallom hangotok, zöldebb a fenyő már, én is az vagyok. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Ámen. Hallgassátok meg, kedves barátaim, testvéreim, azt az igét, amelyet erre a mai alkalmunkra választottam. Ezt megírva találjuk Pál apostol Timóteushoz írt második levelében, az első fejezet 7. versében, a következőképpen. Felállva hallgassuk Isten igéjét. Mert nem a félelem lelkét adta nekünk Isten, hanem az erő, a szeretet és a józanság lelkét. Ámen. Foglaljunk helyet. Kedves gyerekek, kedves felnőttek, édesapám 16 éves volt 1956-ban. Szegeden tanult, amikor kitört a forradalom. 2 dolgot mesélt el nekem ezekről a napokról. Egyrészt azt, hogy a diáktársaival belehúzták a Tiszába a kommunista rendszer legismertebb jelképét, az 5 ágú vörös csillagot, amelyet egy épület tetejéről vertek le a felkelők. A másik pedig az volt, hogy ezekben a napokban nem volt tömegközlekedés, ezért gyalog kellett hazajönnie Szegedről. Arra már nem emlékszem, hogy mennyi idő alatt ért haza, de gyermekkorom óta élt bennem ez a 2 kép róla. És biztos vagyok benne, hogy itt a sorokban, akik ülnek, a ti családi történeteitekben is van egy nagypapa, lehet, hogy apa, egy dédpapa, aki még emlékszik, aki még részese volt, aki ott volt és átélte ezeket a napokat. Kérdezzétek meg őket, amíg lehet, hogy milyen lélekkel élték át, milyen lélekkel élték meg a forradalom napjait.
Pál apostol a félelem lelkéről beszél. Az Istenben bízó ember nem a félelem lelkét kapta. Ezt sokan megérezték és megértették 1956-ban. Sok hívő ember is ott volt a forradalom emberei között, akik akkor szembe mertek nézni a félelem lelkével. Akik megértették azt, hogy bennük más lélek van. Az Istenbe kapaszkodó ember a gondolatait, a szavait, a szándékait és a tetteit nem irányíthatja a félelem. Még akkor is, hogyha a világi hatalom mindent megtesz ezért. Sokkal inkább Isten szent lelke kell, hogy irányítsa, amely az erő, a szeretet és a józanság forrása. Ti is láttátok itt a korabeli filmhíradók, dokumentumfilmek képeit, szinte kézzel fogható az az erő, amely ott és akkor a felszínre tört. Az elfojtás, az elnyomás, a megbénítás, a rettegés ideje után, mint egy vulkán tört a felszínre, a szabadság vágyának ereje. Persze nehéz egy forradalomban szeretetről beszélni, amikor bizony sokan meghalnak. Ám a szeretet sem fogyott el abban az időben. Sok filmen lehet látni, hogy az áldozatok családjainak, az özvegyen maradtaknak, az árváknak, az utcákon fedél nélküli dobozokban gyűjtötték az adományokat. A dobozok tele voltak bankjegyekkel, de senki nem bántotta. Csak az vett belőle, akinek valóban szüksége volt rá. Mesélték a forradalmat átélt emberek. A részvét, az együttérzés, a segítségnyújtás minden formája a szeretet lelkének a bizonyítékai. Más országokból, például Lengyelországból érkező segélyszállítmányok, gyógyszerek, kötszerek, vér, élelmiszerek, mind ennek a jelei. De arról is lehet beszámolókat olvasni, hogy a falvakból élelmiszert szállítottak a fővárosba, és osztották ingyen a forradalmároknak a falusi emberek a tejet, a kenyeret, a zöldséget. A józanság lelke, amiről az apostol beszél, nem a részegség ellentéte, hanem egy olyan belső állapot, amelyben tisztán látunk, önuralommal élünk, nem hagyjuk, hogy a félelem, a düh vagy a szenvedély irányítson, hanem megfontoltan, felelősséggel, Istenre figyelve cselekszünk. Azt mondhatnánk, a forradalmi hív nem a józanságról szól, de azt gondolom, hogy vannak percek, amikor arról is. Mert a legnagyobb forradalmi hevületben és pillanatban is van ember, akit nem a bosszú, nem a kegyetlenkedés, a megtorlás vezetett, hanem a változtatás vágya. És megpróbált ezekben a napokban is a józanság lelkével jelen lenni az eseményekben, és másokat is erre segíteni. Az Istenben bízó ember megtapasztalhatja a legnehezebb, legszomorúbb, legreményvesztettebb időkben is az erő, a szeretet és a józanság lelkét, ha kéri, hogy Isten lelke vezesse, erősítse, bátorítsa, támogassa. Azt gondolom, hogy a mai időkben is pont erre van szükségünk. Az erő, a szeretet és a józanság lelkére. Mert nagyon fontos, hogy felelősséget tudjunk vállalni szűkebb és tágabb környezetünkért. Hogy képesek legyünk elhordozni a másik embert, még ha ezt nem is könnyű megtenni. Hogy nem erőszakkal, nem hangerővel, nem leuralással oldjuk meg a konfliktusainkat, hanem a szeretet szelíd erejét kérjük. Hogy megpróbáljuk nem elveszteni a fejünket konfliktus helyzetekben, hanem józanul mérlegelni, átgondolni, megoldást keresni. Ismerek valakit, aki erre tanít. Amikor leggyengébb volt, akkor volt a legerősebb. Mindennél jobban szerette az embert, még az életénél is jobban. Tetteit, szavait ez a féltő, szelíd szeretet irányította. Jézusnak hívják. Mindannyian tanulhatunk tőle. Háborúk, fenyegetőzések, politikai játszmák, érdekharcok, erőfitoktatások, mindenféle
válságok közepette, mintha az ember lelkéből kiveszne az erő bátorsága, a szeretet szelídsége és a józanság realitása. Ne hagyjuk, hogy minden szétessen körülöttünk és bennünk. Talán még nem késő. Van, aki nem a félelem lelkét adta nekünk, hanem az erő, a szeretet és a józanság lelkét. Ámen. Imádságként hallgassátok meg Szabó T. Anna Ég Zsoltára című versét. Csendesedjünk el. Perelj, Uram, perlőimmel, felejj, Uram, felhőiddel. Mondd, hogy rend van a világban, felejtsem el, miket láttam. Nehéz lenni, tudod, Uram, szívünk, szemünk úgy tele van, fájdalommal, szenvedéssel, amit nem érünk fel ésszel. Körülöttünk annyi zaj van, a testtel is csak a baj van, a lélek meg, szent a lélek, de nem éli a szentséget. Kő a szívünk, fáradt, nehéz, szemünk csak a képekre néz, tükrök közé vagyunk zárva, nem látunk ki a világra. Itt lent perbe vagyunk fogva, perlőnk fölénk magasodna, túl kiabál, elküld haza, hiába, hogy nincs igaza. Perelj, Uram, nem, ne perelj, inkább csak felhőket terelj. A változó világ képét, ezzel hozd fölénk a békét. Felelj, Uram, felhőiddel, vértesz fel a kellő hittel, hogy törvényed ne feledjük, eged alatt legyünk együtt. Tanuljunk világot látni, indulatainkkal bánni, nem bujkálni, mint a gyermek, viselni a közös terhet. Éljünk át a mások részét, legyen bennünk újra részvét, legyen bennünk hit, alázat. Égből építs nekünk házat. Ámen. Áldjon meg mindannyiunkat a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Ámen. Ünnepségünk végén közösen énekeljük el a himnuszt.
ünnepi műsorunk végén kérem fáradjunk át közösen a polgármesteri hivatal elé a koszorúzási alkalomra.